következtében annak az elismerésével. Tehát itt kifejezetten egy feltételnek a megvalósítása volt az emancipációnak az indoka, és nem az, hogy emberi jogok vannak, mindenki érvényesek, full. Tehát itt nagy különbség van a Nyugat és Kelet-Európa között, de ezen belül valóban vannak magyar sajátosságok, amelyek magyar fejlődést részben nyugat-európai típusúvá teszik. Az asszimilációnak a mértéke, ha az ember méri az asszimilációt például a magyarosodás mértékével, tehát a nemzetiesedés mértékével, ez erősen nyugat-európai jellegű. Amíg Lengyelországban a nyelvi nemzetiesítés nem valósult meg, Oroszországban csak nagyon mérsékelten, Romániában is csak mérsékelten, a Balkánon is csak nagyon mérsékelten, még ott is, ahol az emancipáció tényleg teljes volt, tehát Görögországban, Bulgáriában, Szerbiában nagyobb antiszemita ellenállás nem volt. Magyarországon viszont ez a fajta elnemzetiesítés, az, hogy a zsidók, akik magyarul beszéltek, az, hogy az összes zsidó iskola, elleniskola, közel 500 körüli a századfordulón, az már mind magyarul tanított. Tehát a magyar zsidó iskola rendszer volt az egyetlen a eleve magyar iskola hálózaton mellett, a református és a unitárius mellett, ahol csak magyarul tanítottak a századfordulón, amíg a katolikus iskolákat a harmadik részében még németül vagy szlovákul tanítottak, sőt, inkább felében tanítottak németül vagy szlovákul, nem beszélve a többi evangélikusokról, ahol a kétharmad iskola még németül vagy szlovákul tanított. Tehát ez a fajta tényleges asszimiláció a magyar zsidóságban teljesen nyugat-európai jellegű. Az, hogy párbajképesség volt, az is nyugat-európai. Ez azért egy nagyon kicsi jelenség, egy masszív, nagyon fontos jelenség, és hát ezt annyiban is minősíteni kell, hogy a párbaj azért egy új osztálynak a gyakorlata volt, és hát tekintve, hogy a magyar zsidóság azért erősebben polgárosodott, ugye az összmagyar társadalom polgárosodási deficitje miatt is, tehát az, hogy erősen képviselve voltak a párbajozók között, az ugye erre is visszavezethető. Hát az új osztályban is erősebben képviselve voltak. Ezt mondom, ezt közelből meg kell nézni és minősíteni. De itt valóban ez egy nyugat-európai jelent, egy nyugat-európai aspektus a magyar szinációnak. Mondom, túl sokat beszélünk. Nem tudom, mi a szándékot Nagy Péter Tibor elnök úr, hogy nem egy szabad húzni a dolgot, de